Kompokat bérel a brit kormány arra az esetre, ha nem lépne érvénybe a Brexit feltételrendszeréről szóló megállapodás, és emiatt fennakadások keletkeznének a nagy-britanniai áruellátásban. A közlekedési minisztérium tájékoztatása szerint több mint 107 millió font értékben francia, dán és brit hajózási társaságokkal kötött szerződést havi 500 000 tonna pótlólagos kapacitás biztosítására. Ez heti 4000 kamion szállítására elegendő. A cél az, hogyha fennakadások keletkeznének, legyen lehetőség a forgalom átirányítására más kikötőkbe.